Na, szedjük össze magunkat, mert úgy érzem, hogy nálam ez nem igazán volt meg az elmúlt hetekben. És erre most nagyon szükségem van, úgyhogy szempillázzunk, körmözzünk, fessünk szemöldököt és arcmaszkozzunk. Néha a lelkemnek is hatalmas szüksége van egy ilyen self-care nightra. Úgyhogy kezdtem azzal, hogy elsőnek lemostam a sminkemet egy micellás vízzel. És ez a piros tus elég makacs, úgyhogy jöjjön egy olajos lemosó. Utána pedig szokás szerint egy vízbázisú lemosó. Ezután toltam egy ilyen everything showert. Szerintem vagy fél órán keresztül álltam a forró víz alatt, imádtam. Majd a szokásos esti rutinként jöhetett egy testspray pattanások ellen. A kedvenc izzadásgátlóm, amitől konkrétan nem izzad az ember egy pár napig. De én ezt csak nagyobb események előtt szoktam használni, és nagyon jól működik. Illetve mivel mostanában testápolásra is próbálok ugyanannyira odafigyelni, mint az arcápolásra, így egy ilyen niacinamidos testápolót is felvittem. És most pedig amondó vagyok, hogy fessünk szemöldököt. Én beszoktam festeni a szemöldökömet egy-két hetente, és így imádom. Ezt rajta hagytam nagyjából 7-10 percig, és addig felvittem a számra is egy hámlasztót, ez a pupás valami isteni. És miután a szemöldökömmel megelégettem, körmözzünk. Ezeket a körmöket a Müllerben vettem, mindig ezt szoktam használni, és vagy 2-3 hétig simán fennmarad. Úgyhogy talán az elmúlt fél évben nálam ez hatalmas láger. És ma estére már csak 2 dolgunk van, abból az egyik a szempilla. Én ezeket a tincseseket szoktam venni, és ez is fent szokott maradni általában 1-2 hétig. De ez attól is függ, hogy milyen jól köt meg, és hogy alszok éjszaka. És nézzétek, mennyire szépek. Az este további részére pedig felrakok egy ilyen egész éjszakás arcmaszkot. Én vagy ezt szoktam használni, vagy a Dr. Jart-nak a 40 perces maszkját. Mind a kettő nagyon jó, viszont ebben kicsit nehezebb aludni. Úgyhogy most alszom egyet, holnap reggel pedig érkezem a videó második részével.